át. 50 bukkan, sima bal. Sima bal, és bukkan, jobb 2, vége nyílik 50-re. Még telegád, az biztos. Jobb 2, vége nyílik. Ez az szuper, és bukkan jobb oldalon. És 150 emel, jobb 3, vége levág Kavicsos, vigyázz a jobb 3-ra, és még 50-re bal 4. 50-re bal 4, bal 4, bal 4, bal 4. Óvatosan, óvatosan. Jó, és jobb, sima jobb bokorhoz, és még 100-ra jobb 6. Így 100, jobb 6. Sima bal, és bukkan, jobb 2, vége nyílik 50-re. Még telegád, az biztos. Jobb 2, vége nyílik. Ez az szuper, és bukkan jobb oldalon. És 150 emel, jobb 3, vége levág Kavicsos, vigyázz a jobb 3-ra, és még 50-re bal 4. 50-re bal 4, bal 4, bal 4, bal 4. Óvatosan, óvatosan. Jó, és jobb megyünk, és lejtő. És 50-re fék, jobb 3, vége fűhöz, korlátos. Vége fűhöz, Kavicsos, Kavicsos. És 50-re bal 3, kintről rövid szűkre, és 50 bukkan tempó, és 100 bal 3 ugrik. 100 bal 3 ugrik. Itt a lassító. Oké, tovább neki sima bal, strükkel lejtő. 50-re nagyogra, vigyázzál meg. Vigyázzál, gyorsan mész. Jó, meg.